Amikor az első ember először vétkezett, Isten kegyelméből azonnal kiesett. A fenséges Isten csak megkegyelmezett, szent fiát elküldvén, hogy minket megváltson. Eredendő bűntől, hogy megszabadítson. Amikor Szűz Mária Szent Józseffel utazván az egész városon szállás nem találván, egészséggel gazda, nyisd meg az ajtódot! Ereszpé szögény mögszűkült akaródot! Ered szolgám hamar, lásd mög sietséggel! Kidörget ajtomon ilyen bátor szívvel! Mit akarsz, barátom? Mondd meg, honnan jöttél? Ajtomkon így bátran zörgetni, hogy mertél? Ha leletet most a szókról nékünk adj! Tiberius császár parancsolatjával jöttünk Názáretből a véiratásra. Hogyha befogadna ezen éjszakára, bizony megfizetné az egeknek az ura. Nálam szállás bizony magad mostan nem kapsz, ám bár a város utcáin mög is fogsz. Szállás nálam bizony mostan nem kapsz, ám bár ha a város utcáin mög is fogsz. Ó, kemény kősziklához hasonló nemzetség, hogy lehetsz urathoz így szörnyű dühösség? Ám az pogánynál is van engedelmesség, hát hogy te nálad nincs urathoz kögyesség. Ám gyervé barátom, fűtőz egy kevésség. Adjon Isten ez házban jó napot. Honnan valók vagytok? Hová ügyekeztök? Így felrakott móddal, hogy hova siettök? Tiberius császár parancsolatjával jöttünk Názáretből a véiratásra. Hogyha befogadna ezen éjszakára, bizony megfizetné az egeknek az urat. Kedves atyám fia, szállást nem adhatok. Ám bár egy kis helyet mindjárást mutatok. A városon kívül vagyon egy istálló. Oda szokott szállni a jövevény szálló. Szerelmes jegyesen már mire nem jutottunk, az egész városon szállást nem találtunk. A városon kívül mondanak egy istállót. Oda szokott szállni Iörvény szálló. Nem bánom szerelmem, menjünk el hát innen. Csak szálljunk be oda. Csak szálljunk be oda. Szállni kényszeredett hideg istállóba a városon kívül. Vadak barlangjában. Édes üdvözítőnk, amikor született, jámbor pásztorsereg nyájat legelte. Na! Napszis bátyi, rajta! Nyugodjunk ezt helybe! Még a hajnalcsilla föltetszik az égre! Nem bánom, ha nyugszunk! Mert úgy alfáradtunk, hogy a nagy jövésbe ugyan röszkett minden inunk! Yeah.
Isten angyala hozzájuk sietett. Nékik hívül adván örömet hirdetett, hogy a várt messiást mostan megszületett. Pásztorok erre mind megvédem lennének. Pásztorok! Mindnyájan! Na micsoda szép éneklés! Fülemben hallaték az angyali zengés! Na! Keljünk föl! Lássuk meg azt a szép éneklést! Hát szívem gerjeszti az angyali intést! Nem bánom, ha kerülünk is. Az hajnal csillag föltetett az égre. Mégis fölségődnek nagy jó szűvön adok. Vegyed ezt jó nevém helyett most adhatok. Hónap után többeket is adok. Ó, én kicsi Jézusom, én erőtlen vagyok. Még a jók után is elég bajlakhatok. Mégis. Fölségednek nagy jó szívből adom. Fogad lesz jó nevén, melyet most adhatok. Hónap után többeket is adok. Hát én mit adjak? Mikor a többi közt a legöregebb vagyok.
Jézus! A gorga főzésben hajam mind kihullott, szakállam mind elperzsülődött. Én fölségednek túrót orgát nem adhatok, hanem egy szép bogláros szíjat, oly beszépet adok. Én ezt fölségednek nagy jó szűből adom. Fogadja ezt jó nevén, mit most adhatok. Hónap után többöket is adok. Látom gazdaszonynak sűrű mosolyt. Pásztorok! Mindjárt induljunk más útra. Köszönöm, fiaim, szép ajándékokat. Isten jutalmaz a ti fáradtságokat. És adja meg mennyekben szemkoronát. Dicsértessék Krisztus a magas mennyekben, ki megszületett most Betlehemben. Kívánom, Kentek is tartja egészségben. Örvenjünk mindnyájan a szent születésre, és adjon áldást és békességet az új évben.